Szeretettel köszöntelek, kedves testvérek, testvérnők, kedves keresztény barátaim, az Úr Jézus Krisztusban, akik ma este itt vagytok. Egy palotába lépünk be ezekben a percekben. Egy olyan palotába, amit nem kövekből és fából építettek, hanem időből építettek. A szombat az egy megállás, egy szünet, megszakad valami, ami addig az embert magával ragadta, és kitárul az ember előtt valami olyasmi, amiről talán megfeledkezett az idő alatt, ameddig 6 napon keresztül rohant. És én szívemből kívánom, hogy mindannyiunk számára az itten eltöltött idő, vagy a következő 24 óra, hogy pontosabban fejezzem ki magam, az valóban legyen más, mint a többi. Valóban tudjuk elfelejteni azt, ami kitöltötte a gondolatvilágunkat, ami ugye érzelmeket ébresztett bennünk az elmúlt napokban, és tudjunk azoktól elszakadni azért, hogy az Istenhez tudjunk közelíteni, és hogy ő is tudjon közelíteni hozzánk. Drága testvéreim, ahogy hallottuk, ma este a 4. alkalma, amikor tanulmányozzuk a Bibliába rejtett kincseit az Istennek, és szeretném röviden elismételni azt, hogy mivel foglalkoztunk eddig. Az előző 3 alkalommal beszéltünk róla, hogy valóban Istennek van egy olyan szándéka, hogy a Bibliába rejti azokat az értékes igazságokat, amelyeket az embernek fel kell fedezni, és magáévá kell tenni, hogyha élni akar. Ez nem egy olyan dolog, amit úgy az ember mellékesnek tekinthet, nem olyan, hogy ha evés után eszek sütit, jó, ha nem eszek, úgyis jó. Ez nem olyan dolog, ez élet-halál kérdése, hogyha mi valójában rátalálunk a Jóistenre, és a Jóisten útjaira, vagy útjára a Bibliában. Beszéltünk arról is az első alkalom, hogy miért rejti el az Isten szimbólumokba, példázatokba, vagy aztán ünnepekbe az ő titkait, azért, mert a megtéretlen ember, a kemény szívű embert nem lehet megszólítani, csak úgy kerekperec, hogy ime, te egy bűnös, gonosz ember vagy, meg kell térned. Isten nem tudja így megszólítani az embert, mert ahelyett, hogy a megtérést érni el az ő életébe, általában az ellenkezőjét éri el. De ez nem csak az Isten és az ember közötti viszonnyal van így, hanem a mi közöttünk való viszonnyal is így van. Nem mondhatjuk az embertársunknak, hogy te egy hazug disznó vagy, bocsássatok meg a kifejezésért, vannak, akik pont ilyen kifejezéseket használnak, és ennél még sokkal csúnyábbakat, de mit érsz vele? Mit érsz vele, ha felolvasod az embernek a bűnjeit? Hogy te ilyen és ilyen, mit érsz vele? Még keményebbé teszed a szívét. Ezért inkább más úton, módon környékezi meg a Jóisten az embert, azért, hogy elérje a célját. Mi a cél? Hát az üdvösségünk. De ehhez megtérésre van szükség. És a megtéréshez egyébre van szükség ahhoz, hogy mi valójában bűnbánó életet éljünk. És ezért az Isten Bibliába rejtette a kincseit, hogy rája találjunk, és az fog rátalálni az Isten dolgaira, aki teljes szívből keresi őket. Aztán a 2. és a 3. alkalommal beszéltünk azokról a kincsekről, azokról az isteni titkokról, a megváltási terv nagy mozzanatairól, amelyeket a Jóisten beleszött azokba az ünnepekbe, amelyeket ő parancsolt meg. 2. este beszéltünk a húsvét ünnepéről, a zsengek éve ünnepéről és a pünkösd ünnepeiről, amelyek mind-mind előre vetítették azokat a nagy cselekedeteit a Jóistennek, Jézus Krisztus személyében és a Szentlélek személyében, amelyek majd ugye elkövetkeztek, 2000 évvel ezelőtt megtörténtek, ugye a húsvéti alkalmon, amikor Jézus Krisztus kereszthalált hal, ő a húsvéti bárány, az bárányáldozat, megváltásunknak az árát ott fizette ki, aztán rákövetkezett ugye 50 napra a hetek ünnepe, vagy az aratás ünnepe, a pünkösd ünnepe, amikor Isten tényleg aratást hozott, aratást nyújtott az ő gyermekeinek, egy nap alatt 3000 embert kereszteltek meg, a tanítványokra kitöltetett a Szentlélek, és ugye aztán láttuk azt, hogy mi történt, és milyen erővel ruházta Isten fel őket.
Harmadik este az engesztelési ünnepre koncentráltunk, hát a kürtzengés ünnepe, az engesztelési ünnep, meg a sátoros ünnepekre koncentráltunk, amelyek mind-mind olyan nagy eseményeket jövendőlnek meg a megváltási tervben, amelyek már történnek, és legfőképpen ezentúl fognak történni. Kürtzengés ünnepe, amely Istennek utolsó kegyelmi hívása, utolsó felhívása, utolsó kegyelmi üzenete, mielőtt Jézus Krisztus eljönne, azelőtt a 3. angyali üzenet, ez a Bibliának utolsó üzenete hirdettetik ezen a világon. És amit akkor nem mondtam el, de most elmondok, hogy az egyedüli egyház, amelyik felvállalta azt, hogy ez legyen a központi üzenete és mondani valója a világ fele, az az adventista egyház. És azután ugye a 3. angyali üzenet, az utolsó kegyelmi üzenet meghirdeti az engesztelési ünnepét, amikor Isten megtisztítja az ő gyermekeit. És a megváltási terv ugye a menny felé való utazással zárul, amit a sátoros ünnep ugye villantott fel előttünk, hogy lesz egy olyan idő, amikor sem a földi hazánkban nem vagyunk, sem a mennyei hazánkban nem vagyunk, és ez az idő, ez egy 7 napos utazás a mennyei Kánaán fele. Drága testvérek, ma este a mi Biblia tanulmányozásunknak egy újabb szakaszába lépünk, és ma este, a holnap este és a vasárnap esti alkalmak az Új Testamentumban rejtett kincseivel foglalkozunk az Istennek, hogy mi az, amit az Isten az evangéliumból szeretne nekünk nyújtani. Mi az evangélium, és miért van szükségünk rá. De még mielőtt rátérnénk erre a dologra, szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy mit is jelent kincsnek tekinteni az Isten igazságait a Bibliába. Mit is jelent ez? A Máté evangéliuma 6. fejezetének a 21. versében Jézus Krisztus így fogalmaz, hogy ahol van a ti kincsetek, ott van a ti szívetek is. Vagy ahol vannak azok a dolgok számotokra, ami fontos nektek, kinek az arany, kinek az euró, kinek a ház, kinek az autó, kinek a diploma, kinek a családja, és nem tudom még, hogy mi egyéb még nagyon fontos ebben a földi életben az embernek, a szakmája, vagy talán a vállalkozása. Ami nagyon fontos, azt mondja Jézus, hogy azok a dolgok, amelyek nagyon fontosak nekünk, amelyek lekötik a figyelmünket, amelyek magával tudnak ragadni minket, azok tartják fogságban a szívünket. És mindenki levonhatja saját maga számára a következtetést, hogy mi az, amin törje a fejét minden este, mikor a párnára hajtja a fejét. Mi az az első-második gondolat reggel, amikor kinyitja a szemét. Mi az, ami kellemes, pozitív érzelmeket ébreszt benne, ebben az életben. Na azok a dolgok számunkra, amelyek kincsszerűek, amelyek valójában fontosak. Hogy a Biblia nem fontos sok embernek, és a Bibliában való kincskeresés nem fontos sok embernek, ehhez nem szükséges semmilyen magyarázatot fűzni, mert ti magatok látjátok ma este ezt a dolgot, én magam is látom, és nem kell ezt bizonygatni. Ez egy nagyon keserű megállapítás, de ez a valóság, és ez tagadhatatlan. Mi lenne, ha tudnák Sármás lakosai, hogy mi tényleg kincset keresünk, és talán találhatunk is a Bibliában ma este, mi lenne? Szeretnék mondani egy példát azért, hogy lássátok, hogy milyen varázslatos hatalma van a kincsnek. Lehet, hogy nem mondtam még nektek, vagy lehet, hogy hallottátok, hogy beszéltem róla valahol máshol, lehet, hogy nem, hogy én legalább 1 millió euróm lehetett volna zsebemben ma. Nem túlzás. Akármilyen ágról szakadt vagyok, és akármennyire szerény anyagi körülmények között élem az életemet, nem panaszként mondom, mert a Jóisten mindig gondoskodott arról, amiről szükségünk volt. Viszont nekem ma valójában legalább 1 millió euró lehetne a bankszámlámon. Ha tudtam volna, hogy hol a kincs.
Magyarázzam el, hogy mire gondolok. 2003-ban vagy 2004-ben történt, amikor még diák voltam a teológiai főiskolán. Hát abban az időben, ha nem is volt teljesen új, de még újszerű volt abban az időben a számítógép és a digitális világ, ugye? Számítástechnika, akkor kóstolgattuk, ismerkedtünk vele. És az egyik nap az egyik iskolatársam oda jön hozzá, és azt mondja, hogy Miklós, te gyere, vegyünk bitcoint. És mondtam neki, hogy mit vegyünk? Azt mondja, hogy bitcoint vegyünk. Mi az a bitcoin? Azt mondja, az digitális pénz. És hogy működik ez a digitális pénz? Hát ezt úgy bányásszák, ugye, és akkor ugye a számítógép merevlemezén tárolják, és blockchain. És hát utána néztem egy kicsit az interneten, hogy mit is jelenthet. Akkoriban egy bitcoin néhány cent volt, nem volt $1 egy bitcoin abban az időben, 2003-2004-ben történt ez, amit mondok. És hát gondolkodtam rajta, hogy mi lenne, ha vennék 10 bitcoint. Nem volt $1, tehát $10 lehet 20-at vettem volna. És gondolkodtam rajta, hogy $10 egy diák életében, hát sok pénz, de nem annyira sok, hogy ne tudjon megválni tőle. És gondolkodtam, mérlegeltem, lett volna annyit, össze tudtam volna szedni, hogy $10 adjak 15-20 bitcoinért, és mérlegeltem, hogy de ha nem jön össze, akkor $10 elmegy, de ez egy olyan nagy hülyeség az egész, és úgyse nem, csak egy nagy szélhámosság, az embernek elveszik a pénzét, és aztán nem vettem. Mennyi most egy bitcoin? $95,000. Ha lett volna 20, de ha nem lett volna csak 10, akkor is majdnem $1 millió érne ma. Miért nem vettem? Miért nem? Nem tudtam, hogy milyen értéke lesz. Ezért nem vettem. Ha tudtam volna, akkor adtam volna nektek is kölcsön 100 000 eurót ma este. Természetesen, amit mondtam, ez a földi élet dolgairól szól. Ennek nincsen semmilyen lelki jelentősége, hogy valakinek mennyi pénze van, sok vagy kevés, és nem is erről szól a prédikáció. Csak szemléltetni szerettem volna azt, hogy ha én akkor tudtam volna, hogy mennyi értéke van, vagy lesz majd ennek a digitális pénznek, akkor nem 10 vettem volna. Vettem volna kölcsön $1000, és mondtam volna, 10 év múlva, 10 év alatt 100%-os kamattal fogom visszaadni. Kaptam volna így? Biztos kaptam volna. Valaki 100%-os kamattal adja vissza 10 év alatt a pénzt, biztos kapott volna. Ha tudtam volna, hogy mennyit ér majd idő múltával az a pénz, akkor most teljesen másképpen álltam volna anyagilag. Nem bánom egyáltalán. Viszont tudjátok, testvérek, hogy lesz egy olyan idő, amikor az emberek keresni fogják az Isten ígéjét, és azt mondja a Szentírás valahol, hogy elmennek az egyik tengertől a másikig. Hogy az Isten ígéjét keressék, és nem találják meg. Itt a földi életünkben vannak olyan példák, amikor elszalasztunk, elveszítünk alkalmakat, aranyalkalmakat, olyan alkalmakat, amelyek nem jönnek vissza többé soha. Na de ezekből, tehát ez nem kell minket ugye összetörjön, nem kell depresszióba kerülnünk, amiatt, hogy elvesztettünk földi élet, földi alkalmait. De tanulhatunk belőle, hogy a lelki vonatkozásban is lesz olyan idő, amikor, amit most elveszítünk, nem fogjuk tudni bepótolni. Akik itt vagyunk, vagy akik hallgatják ezt az előadást, Isten áldja meg az érdeklődésüket, és tartsanak ki, kutassanak velünk, és kutassanak nélkülünk is, mert az Isten azt akarja, hogy keressük őt. Ő maga biztat fel arra, hogy aki keres, az talál, aki zörget, annak megnyitatik, és aki kér, az majd kap.
Ezért a Jóistenbe vetett hittel és bizodalommal gyertek, keressük ma este az evangéliumba rejtett kincseket. Drága testvéreim, mi az evangélium? Mi az, amit ugye oly gyakran a keresztények olyan könnyen ugye egymásnak elmondanak, vagy beszélnek róla. Sokak számára az evangélium nem más, mint egy könyv. Ugye Máté evangélium, a Márk evangélium, és így tovább. Mások számára az evangélium egy furcsa idegen szó, amit nem is tudnak, hogy igazából milyen nyelvből került ez bele, ugye a magyarba, vagy a románba, mit is jelent, mások pedig ki tudja mi egyebet gondolnak az evangéliumról. Ismét mások, ugyancsak a keresztények között, hatalmas tévedést követnek el, amikor az evangéliumról hallanak, vagy az evangéliumról gondolkodnak, beszélnek. Azt gondolják, hogy az evangélium azok a Jóistennek a jó tanácsai, ugye, mint például a hegyi beszéd, hogyha tényleg Isten gyermekei akarunk lenni, akkor milyenek legyünk, ugye, bocsájtsunk meg, szeressük egymást, ezek mik? Léleknek a gyümölcsei. Vagy ugye, ha valaki haragszik az ő atya fiára, tehát sokan összetévesztik az evangéliumot a jó tanácssal. Nagyon fontos, hogy ezt az elején szögezzük le. Az evangélium az nem egy tanítás elsősorban. Az evangélium nem egy könyv. Az evangélium nem egy jó tanács. Az evangélium nem biztatás. Az evangélium nem is ígéret, hogy na majd akkor, nem tudom mikor, valamikor így meg amúgy lesz, hogyha te így meg amúgy cselekszel. Mi az evangélium? Az evangélium egy jó hír, egy tény. Egy élő valóság, amiben kapaszkodhatsz, ami az életedet megváltoztatja. Az evangélium az nem olyan, mint ahogy egy példabeszédben mondta valaki, hogy egy ember haladt az élet útján. És ahogy haladt az élet útján, belefáradt a járkálásba, és botorkálva egy este beleesett egy sötét és mély gödörbe, amely annyira mély volt, hogy nem tudott kimászni belőle. És elkezdett kétségbeesetten segítségét kiabálni, és egyszer csak arra jár egy nagy vallási tanító, akit Buddhának hívtak. És mikor arra járt, hallotta a hangot, megállt a gödör szélén, és megkérdezte az embert, hogy mit akarsz, miért ordibálsz te ennyire? Uram, segíts, hogy jöjjek innen ki ebből a gödörből. Hát, fiam, tudod, jobb neked ott. Lehet, hogy a Jóisten akarta te, hogy ott legyél. Meditálj, böjtölj, és el is felejted, hogy te egy gödörben vagy, majd a nirvánába kerülsz. Aztán tovább ment. De az ember továbbra is segítségét kiabált, és egyszer csak arra járt egy másik nagy vallásos tanító, akit Mahomednek hívtak, és meghallotta a szerencsétlen ember segélykiáltását, benézett a gödörbe, és azt mondja, hogy fiam, mit akarsz? Uram, segíts, hogy szabaduljak innen ki. Jaj, fiam, hogyha hallgattál volna az én tanításomra, akkor nem estél volna bele a gödörbe. Aztán Mahomed is továbbment. A kiáltozás ennek az embernek már egyre halkult, belefáradt abba, nem is hitte, hogy még valaki onnan ki tudná segíteni, magába roskadva, ott szúnyogált, és egyszer csak arra jár Jézus. Jézus tudta, hogy van ott egy valaki. Oda megy, lemegy a gödörbe, kiveszi az embert. Ez az evangélium. Az evangélium nem egy ígéret. Az evangélium nem egy jó tanács. Hogyha hallgattál volna a szavamra, vagy így csináld, és úgy lesz, nem. Az evangélium nem egy könyv. Az evangélium nem egy teória. Nem egy elmélet. Hanem az evangélium az egy tény. Egy élő valóság, ami megtapasztalható, ami látható, ami átélhető. Ezért mondja a Szentírás az evangélium prédikálásáról, mondja Pál apostol az 1. Korintusi levél 2. fejezet 4.-5. verseiben, hogy és az én beszédem, és az én prédikálásom nem emberi bölcsességnek hitető beszédeiben állott, vagyis Pál apostol nem egy filozófus a többi közül,
nem egy írástudó a többi közül, nem egy farizeus a többi közül, hanem egy olyan ember, akin keresztül az Isten szólt. És amit mondott, azt mondja, hogy ez léleknek és erőnek megmutatásában, hogy a ti hitetek ne emberek bölcsességén, hanem Istennek erején nyugodjék. Tehát ez nem egy elmélet, nem egy tanítás az evangélium. Az egy jó hír, egy tény, ami megtörtént. És természetesen az ember, mikor hallja az evangéliumot, egy valóságot, ami már megtörtént, azt elhiheti, vagy visszautasíthatja. Na most gyertek, menjünk egy kicsit még mélyebbre. Mert az ige a római levél első fejezetének 16. versében még pontosabban megfogalmazza, hogy mi is az evangélium. Ez sok mindent magába foglal ez az ige, és erre még vissza fogunk utalni az elkövetkező 2 alkalommal is, hogy az evangélium, azt mondja Pál apostol, mert nem szégyellem a Krisztus evangéliumát, habár sokan csúfolkodtak velük, azért, mert az evangéliumot prédikálták. És az egyik helyen azt mondja Pál apostol, hogy az evangélium ugye az a zsidóknak botránkozás, és a görögöknek bolondság. A nagy értelmiségiek, a szellemileg felvilágosultak számára az bolondság, és a zsidóknak botránkozás, mert megbotránkoztak egy alázatos és magát megölni hagyó megváltóban, megbotránkoztak. Na most mi az evangélium Pál számára? Nem szégyellem a Krisztus evangéliumát, mert az Istennek hatalma az minden hívőnek üdvösségére, zsidónak először, meg görögnek, tehát ez hatalom, erő van benne. Az üdvösségre, a szabadulásra, a meggyógyításra, a megbocsájtásra, az Istennel való kibékülésre, az üdvösségre és az örök életre erő van az evangéliumban. Ráadásul ez az erő, ez az Istennek az ereje. Na most, mit mondhatunk mi az Isten hatalmáról? Beszél a Biblia valahol az Isten hatalmáról? Drága testvérek, ezzel kezdődik a Biblia. Ez a mi horgonyunk, a mi hitünknek a horgonya, ez a mi bizakodásunk, a mi reménységünk, hogy az Isten az egy hatalmas Isten. És mondta Isten, legyen világosság, és lett világosság. Hol lenne láthatóbb az Isten hatalma, mint a teremtés történetben? Legyenek égitestek, ugye, amelyek világítsanak nappal és éjszaka, és lettek égitestek, naphold, csillagok. Isten elválasztja az ég fölött való vizeket az ég alatt való vizektől. Elválasztja a szárazföldet a vizektől, a tengerektől. És Isten szól, és ahogy szól, minden atom, minden kis részecske ebben az univerzumban engedelmeskedik az Istennek, kivéve egyet, az embert. Figyeljétek meg, most 2 példával szeretném itt egy kicsit szemléltetni az Isten hatalmát, hogy mi is az Isten hatalma. Emlékeztek ugye, hogy Isten megígérte ennek a házaspárnak, Ábrahámnak és Sárának, hogy nagy néppé teszi őket. Hogy királyok származnak belőlük, és hogy Isten áldássá teszi Ábrahámot az egész világ számára, mert azt mondja, hogy a te magodban megáldatnak a világ minden nemzetségei, olvassuk a Mózes első könyve 13. fejezetében. Na most a probléma az, hogy Ábrahámnak mindene volt. Voltak nyájai, voltak szolgái, volt pénze, volt hite, mindene volt, kivéve egy. Nem volt gyereke. És Isten pont ebben látta Ábrahám különleges voltát, hogy Ábrahám életet ad egy olyan nemzetnek, ami nem is létezik. És figyeljétek meg az emberi hitetlenséget, hogy bizonyára most ebben a részletben nem fogunk bocsátkozni, hogy az ember megpróbálta emberi okoskodással az Isten munkáját végezni, amit úgy hívnak, hogy Hágár és Ismael. De aztán Isten vár, és eltelik egy évtized, eltelik még egy évtized, olyannyira, hogy most már ez a házaspár, a férfi 100 éves,
és Sára 90. Hogy a lehetősége annak, hogy nekik gyereke szülessen, mennyi? Van 10%? Nem. 1% nem. 0. Lehetetlenné váljon az Isten ígéretének a teljesedése ennek a házaspárnak az életébe. És mikor Isten kivárja azt az időt, hogy az ember belássa, hogy nekünk itt már befellegzett, nincsen kivezető út, minden emberi eszköz most már elveszett, az Isten meglátogatja ezt a házaspárt, és azt mondja, hogy 1 év múlva Sárának gyermekei lesznek. És figyeljétek meg, ez a hívő asszony hogy áll hozzá ehhez az evangéliumhoz. Azt olvassuk Mózes első könyvének 18. fejezetében, hogy Sára nevetett. Ki nevette kit? Magát Istent. Mert az evangélium az bolondság, mondja Pál apostol. Azoknak, akik a világ bölcsessége szerint bölcsek. Egy felfoghatatlan dolog, ami az ember számára teljesen lehetetlen, logikátlan, nem lehet összerakni. És Isten számon kéri ezt a dolgot, ezt a hitetlenséget. Miért nevetett Sára ezt mondván, vajon csak ugyan szülhetek-é, holott én megvénhettem? Avagy az Úrnak lehetetleni valami? Testvérek, mi az evangélium? Az Istennek hatalma, az Istennek ereje. A görög nyelvben, amikor azt olvassuk Róma 1.16-ban, hogy az evangélium az Istennek hatalma, az a szó van ott görög nyelven, hogy dynamis. A dinamit származik ebből a szóból, ebből a görög szóból a mai köznyelvben. Egy fegyver. Hatalmas erő rejlik az Istenben. És az Isten meg akarja mutatni az erejét. De akkor tudja az Isten megmutatni az erejét, amikor az ember számára az az élethelyzet lehetetlenné vált. Mert hogyha nem, akkor tudjátok, hogy milyen rafináltak vagyunk mi. Tudjátok, hogy a mi földi természetünk és földi gondolkodásmódunk hogyan ki tudja forgatni az Isten igazi hatalmát és igazságát. Emlékeztek, egyszer Jézus Krisztus meggyógyított 10 leprást. És a 10 leprás közül hányan jöttek vissza, hogy elismerjék, igen, ha te nem vagy, akkor nekünk végünk. Hány jött vissza? Csak 1. Vajon a többi 9 miért nem jött vissza? Talán az egyik azt mondhatta, már nagyjából is meg voltam gyógyulva. Nem lehet tudni, hogyha az Úr tényleg segített valamit, vagy már majdnem megvoltam. Másik mondhatta azt, hogy hát nem is tett olyan nagy dolgot, mit tett végeredményben. Nem vitt a kórházba, nem ápolt heteken keresztül, nem tett nagy dolgot értem. Nem, és akkor miért menjen vissza? Egy másik talán gondolkodhatott rajta, hogy a papok gyógyíthattak meg. Nem? Gondolhatta, a papok gyógyíthattak meg. Vagy ki tudja, miket nem gondoltak ezek az emberek, hogy nem mentek vissza, mert nem érezték azt, hogy ott az Isten hatalma valami nagy dolgot cselekedett. És mivel nem érezték azt, hogy az Isten hatalma nagy dolgot cselekedett, nem ismerték el Jézus hatalmát. Ki gyógyította meg őket végeredményben? Krisztus! Csak hogy ezt nem ismerték el. Ezért sokszor a Bibliában akkor látszik a legjobban az Isten hatalma, amikor az ember azt mondja, nekem befelegzett. Nekem nincs megoldásom erre a problémára. És akkor jelenkezik az Isten, azt mondja, avagy az Úrnak lehetetleni valami? És figyeljük meg, az Új Testamentumban Pál apostol idézi ezt a szituációt, Sárának és Ábrahámnak a szituációját, és azt mondja, hogy Sára csak megtért ebből a dologból, mert máskülönben nem lett volna gyermek, ha mindvégig hitetlen maradt volna. Hit által nyert erőt Sára is az ő méhében való foganásra, és életkora ellenére szült. Azért is egytől, mégpedig mint egy kihaltól. Sára, ami a biológiai nemzést illeti, nem volt már alkalmas arra, hogy gyermeket nemzen. Már kihalt volt. De pont ott látszik az Isten ereje, amikor az ember tehetetlen. Majd meg fogjátok látni ma este, hogy miért olyan fontos a szívünkbe zárni ezt a kincset az evangéliumból. Mi az evangélium? Egy tény.
Az evangélium nem az volt Ábrahám és Sára számára, hogy igyekezzetek majd egészségesen élni, és akkor majd lesz gyereketek. Ez volt az evangélium. Akármilyen egészségesen élhettek volna, akármilyen orvosi kezelést kaptak volna, nekik ez a szituáció már lehetetlen volt. Mi az evangélium? Egy tény. Az Isten csodát tesz, és azt mondja, itt a csoda, ha kell, vigyed, ha nem, akkor egy másik ilyen azt mondja a Szentírás, aki engem gyűlöl, szereti a halált. Na most az Istennek a hatalma a fizikai törvények, a fizikai világ felett való csoda dolgaiban is nyilvánosságra jönnek. És ide lehetne idézni nagyon-nagyon sok gyógyítását az Úr Jézusnak, hogy az Úr Jézus ugye azt mondja a vak Bartimeusnak, ugye akarom, hogy láss és lát vagy nem lát? Látnak a vakok? Nem azt, mikor Keresztül János kérdezi, követeket küld a börtönből, és kérdezi, hogy te vagy az, vagy mást várjunk. És mit mond Jézus? Menjetek és mondjátok meg Keresztül Jánosnak, hogy hát tudjátok, nem volt még eddig ilyen ember, mint én ezen a földön. Hát tudjátok, én Betlehemben születtem, de apám nem az én földi apám, nekem mennyi apám. Magyarázol, mit mondott Jézus, hogy mit mondjatok meg Jánosnak? Az evangéliumot, a tényeket. A vakok látnak, a süketek hallanak, a sáták járnak, a szegényeknek hirdetetik az a halottak feltámadnak. Egy tény, egy valóság. Ez az Istennek hatalma, ami megnyilvánult az emberek szeme láttára. De ez a hatalom, ez nem csak a fizikai szférában nyilvánul meg, hanem az embernek a lelki világában is megnyilvánul az Istennek a hatalma. És itt van egy másik szituáció, egy nagyon komplikált szituáció, hogy talán ilyen komplikált szituáció nincs is máshol az Új Testamentumban, amikor Jézus Krisztus szemtől szemben áll egy drága lélekkel, akinek a magaviseletét nem tudta megfedni, a gazdag ifjúról van szó, amikor odajön Jézushoz, és tökéletes magaviselettel jelenkezik az Úr Jézus előtt. Azt mondja a Szentírás róla, hogy tehát Krisztus után szaladt, letérdelt előtt, és azt mondta neki, hogy jó mester, hányan mondták még ezt az Úrnak? Hányan viselkedtek így az Úr Jézussal? Én nem találok még egy példát se erre, sehol, az egész Új Testamentumban. És mikor Jézus azt mondja neki, hogy, mert az volt a kérdés, hogy mit cselekedjek, hogy üdvözüljek, és azt mondják, hogy tartsd meg a parancsolatokat. És mi a válasz rá? Hát én ezeket a parancsolatokat megtartottam gyerekkorom óta. Én igaz ember vagyok, az Isten törvényében járok. És az egyedüli hely az Új Testamentumban, ahol a Biblia azt mondja így egy egyénre, hogy Jézus azt mondja magyarban, hogy megkedvelte őt, de ott a görögben agapé van. Jézus megszerette őt. És nagy dolgot kért tőle. Menj el, add el mindenedet, osszd szét a szegényeknek, gyere és kövess engem. Megtörtént a csoda? Nem. Mert ahhoz, hogy csoda történjék, ami az ember lelki világát illeti. Tehát ahhoz, hogy megtörténjen a változás, most nem a fizikai világban, ahogy olvastuk, hogy Sára teste ugye felélett, és Isten erőt adott neki, és egészséget adott neki, hanem most itt a szívbeli dolgokról van szó. Az ember döntéséről van szó, hogy megváltoztatni azt, ahogy az ember gondolkodik, megváltoztatni azt, ahogy az ember kötődik dolgokhoz ebben a világban. Megtörtént a változás ennek a fiatal embernek az életében? Nem történt meg. És figyeljétek meg, hogy Jézus levonja a következtetést, de ez nem csak a gazdagokra érvényes, hanem érvényes mindenfajta emberre, aki a végletekig ragaszkodik valamihez ebben a világban Istenen kívül. Bizony mondom néktek, hogy a gazdag nehezen megy be a mennyek országába. Könnyebb a tevének a tűfokán átmenni. Milyen könnyen megy át a teve a tűfokán? Ez a helyes válasz, hogy sehogy. Mert sokan úgy magyarázzák ezt az ígét, hogy ott nem igazából a tűfokáról van szó, hanem valamilyen kiskapuról, mit tudom, milyen falba. Nem igaz. Jézus ezt a példát hozza,
Pontosan azért, hogy szemléltesse nem azt, hogy nehéz a tevének a tűfokán átmenni, hanem mit akar szemléltetni? Nem, hogy nehéz, hanem azt, hogy lehetetlen, és pont ezt mondja a következő ige. Könnyebb a tevének a tűfokán átmenni, hogy nem a gazdagnak az Isten országába bejutni, a tanítványok pedig ezeket halván felettébb álmélkodnak vala, mondván, kicsoda üdvözülhet tehát? Ha így állnak a dolgok, akkor itt mind el fogunk kárhozni, hogyha ez a fiatalember, akinek ilyen tökéletes és szép élete van, aki kifinomultan és hogy mondjam, hibátlanul viselkedik az Úr Jézussal, még mi sem viselkedtünk úgy vele. Hogy ez el fog kárhozni, akkor velünk mi lesz? Paraszt emberekkel, akik ilyen jött-mentek vagyunk, és mindenféle hülyeséget csináltunk az életbe. Sehogy! Nem nehéz az üdvösség, lehetetlen. Mert lehetetlen az embernek nemhogy a másik szívét megváltoztatnia lehetetlen. Lehetetlen akár a saját szívét is megváltoztatnia. Mi sokszor azon igyekszünk, hogy a férjünkön és a feleségünkön ugye módosítsunk. Mint ahogy emlékeztek régebben, mikor hallgattuk a rádiónak volt egy ilyen gombja, amit eltekertünk, hogy pontosan találjuk meg azt a csatornát, és akkor mindig egy picit finomítani kellett rajta. Így vagyunk mi is az embertársunkkal, vagy a gyerekünkkel, vagy a szüleinkkel, vagy főleg a házastársunkkal, mindig akarnánk csiszolni rajta egy kicsit, hogy feleljen meg a mi elvárásainknak. Ez nem megy. Mi nem tudjuk megváltoztatni másnak a szívét, még a saját szívünket sem tudjuk megváltoztatni, mert gonoszak vagyunk, ilyennek születtünk. Tudom, hogy nehéz ezt elhinni, de ez a valóság. És Jézus azt mondja, hogy Jézus pedig rájuk tekintve mondta, embereknél ez nehéz vagy lehetetlen? Nem azt mondja, hogy nehéz, hanem ennél még rosszabb. Lehetetlen az emberi szívet megváltoztatni, és kiragadni abból, amit ő nagyon szeret. Az embereknél ez lehetetlen. De Istennél minden lehetséges. Isten ezt a szívet meg tudja változtatni. Ehhez a szívhez tud szólni. Ezt a szívet maga felé tudja fordítani. De akkor mégis miért van olyan kevés ember ma este itt? Akkor mégis miért van olyan kevés ember Sármáson, akik föltétlenül az Isten felé akarnak fordulni? Miért értékelik olyan kevesen ezt a dolgot? Hogyha az Istennek ilyen nagy hatalma van, hogy megteremti az eget és a földet, ha az Istennek ilyen nagy hatalma van, hogy fenntartja a mindenséget, az egész univerzumot, több milliárd galaxist és csillagrendszereket, akkor mégis miért ér olyan kevés eredménnyel az Isten munkája, az Isten hatalma az emberi szívben? Egyszerűen azért, mert az ember hitetlen, és a hitetlenség torlaszt emel, falat épít az ő maga szíve és az Isten szíve között. És ezt is figyelemmel követhetjük, hogy ezek mind megtörténtek a Bibliában. Jézus maga a saját hazájában érve azt mondja, tanítja vala őket az ő zsinagógájukban, nem is tett ott sok csodát. Miért? Mert hitetlenek voltak. Nem hittek benne, nem bíztak meg benne, hogy itt a mennyből jövő Isten szállt le közéjük. Nem bíztak benne, hogy az Isten ereje megteheti azt, amit mások esetében is megtett, de nem hittek neki. És a hitetlenség válaszfalat emel az ember és az Isten közé. És ezért az Isten hatalma nem tud kibontakozni, noha Isten szeretne minden emberen segíteni. Aztán figyeljétek meg, hogy ugyanez a hitetlenség fennállt később is, amikor az apostolok prédikálták az evangéliumot. Itt arról olvasunk, hogy akkor Pál és Barnabás nagy bátorsággal szólva mondták, szükséges volt, hogy először néktek hirdetessék az Isten igéje, vagyis az evangélium. Az evangélium az egy tény, az egy jó hír, valami, amit Isten már megcselekedett, az Isten hatalma. Nektek hirdettük, de mivel, hogy ti, mit csináltok vele? Megvetitek. Nem lehet ez. Nem lehet éppen ennyire azért eltúlozni a dolgokat, nem hinném, hogy így lenne. Nem hinném, hogy ezt tenné a Jóisten az bűnös emberért. És mivel megvetették, azt mondja, nem tartjátok magatokat méltóknak az örök életre, én már pogányokhoz fordulunk.
és elvitték az evangéliumot a pogányokhoz, és mi ennek köszönhetően lettünk hívők, ha egyáltalán hívők lettünk. Na most a következőkben beszéljünk arról, hogy miből szabadít meg minket az Isten. Mert itt csupán csak egy kicsit megközelítettük, hogy hogyan nyilvánul meg az Isten hatalma, de most beszéljünk arról, hogy mi az legfőképpen és elsősorban, amit az evangélium felkínál számunkra, melyek azok a tények, megváltozhatatlan tények, amit az evangélium már megcselekedett érettünk. Ma este erről beszélünk. Az Isten hatalmát nem szabad a kereszténynek békjóba zárni. Nem szabad azt mondani az Isten hatalmáról, erről majd többet fogunk beszélni holnap este, hogy az evangélium az csupán csak a múltra tevődhet, hogy mit csinált az Isten a múltban. Mert az Isten hatalma ma is pont ugyanaz, mint a múltban. De ma este erre koncentrálunk, az evangéliumnak erre a vetületére koncentrálunk, hogy pontosabban miből szabadít meg az Isten. Mi az, amit Jézus Krisztus megvalósított a keresztfán. A Szentírás azt mondja a bűnről, hogy a bűnnek van egy fizetése, van egy büntetése. Az ítéletben a bűn és a bűnös elnyerik a büntetésüket, ami a halál. De nem ez a halál, amivel most halunk meg. Itt sokan összetévesztik a bűnnek a büntetését a bűnnek a következményével. A bűnnek a büntetése a második halál. A második halálból nincsen feltámadás. A Biblia különbséget tesz aközött, amikor valaki a hétköznapi életben ugye megöregszik, vagy megbetegszik, és meghal. Jézus azt mondja, amikor Lázárnak a haláláról volt szó, hogy Lázár nem halt meg, csak alszik. És a tanítványok azt gondolták, hogy ő tényleg csak ilyen éjszakai álomról beszél, de aztán Jézus kifejtette bővebben, hogy Lázár meghalt. Meghalt, de ez nem az a halál, amiből nincsen feltámadás, amiről olvasunk a Jelenések könyvének végén, az égő és kénköves tó, ahova vetetnek, és abból nincsen visszatérés, soha örökké. Mert például ugye Mózes is meghalt. Miért halt meg Mózes? Azért, mert Isten megbüntette a bűneit Mózesben? Egyáltalán nem. És meghalt, ugye Péter is meghalt, és Pál is, pedig ezek igaz emberek voltak. Miért haltak meg? Azért, mert két halál van. Az egyik a bűnnek a következménye. Vele jár. A bűn magával hozza a halandóságot. De van a második halál, amiből nincsen visszatérés, és ez a bűnnek a büntetése, amiről beszél itt Pál apostol Róma 6.23-ban, hogy a bűnzsoldja a halál. Figyeljétek meg az 1. Korintusi levél 15. fejezetének 56. versében, Pál apostol kifejti, hogy a halál és a bűn között van egy organikus belső összeköttetés, a halál fullánkja pedig a bűn. És itt a második halálról van szó, amiből megint nincsen feltámadás, mert itt Pál apostol a halál felett való végső győzelemről beszél, amikor azt mondja, hogy mint utolsó ellenség töröltetik el a halál, de itt a második halálról van szó. Mert akik győzedelmesek és akik üdvözülnek, azoknak az Isten nem ígérte meg, hogy nem halnak meg az első halállal, de azt megígérte, hogy azokon nem lesz hatalma a második halálnak. Sőt, Jézus azt mondja, hogy nem is kell félnünk ettől a haláltól, amivel meghalunk itt a földön, hanem attól a haláltól féljünk majd, amiből nincsen visszajövetel, amiből nincsen feltámadás. És a bűn és a halál között egy szoros összeköttetés van. Isten azt mondja Ádámnak, hogy amely napon eszel róla, bizony meghalsz. Tehát halál az univerzumban bűn nélkül nem létezik. De élet sem létezik a bűnös körülmények között. És azt mondja egy harmadik ige erről a szoros összeköttetésről, hogy a bűn és a halál együtt megy kéz a kézben. Azért mondám néktek, hogy a ti bűneitekben haltok meg, mert ha nem hiszitek, hogy én vagyok, meghaltok a ti bűneitekben.
Ha lenne olyan ember ezen a világon, aki nem vétkezett volna soha, akkor az bizonyára nem halna meg. De mivel nincs egyetlen ilyen ember sem ezen a világon, mindannyian, akik vétkeztek, halálra vagyunk ítélve. Ez biztos. A Biblia ezt tisztázza. És Jézus azt mondja, ha a Fiú nem szabadít meg benneteket ebből a halálból, akkor ki fog más megszabadítani benneteket? Talán a tudomány? A tudomány foglalkozik ezzel a problémával. Van legalább vagy 5 olyan, mondjam úgy, tudományos próbálkozás, amelynek a segítségével a tudósok megpróbálják a halált visszafordíthatóvá tenni. Lehet, hogy hallottatok a kriológiáról. Vannak olyan nagyon gazdag emberek, akik amikor megöregszenek, lefagyasztják a testüket, vagy csupán csak a fejüket. Haláluk után mélyfagyasztóba temetik őket, hatalmas pénzösszegek ellenében, azt remélvén, hogy majd a tudomány oda fog fejlődni, hogy valamikor majd újra életbe hozza őket. Aztán van a Neuralink, lehet hallottatok róla. Most nem fogom sorolni az összeset. Elon Musknak az egyik cégje, amelyik megpróbálja, hogy az ember agyát összekössék egy szuperszámítógéppel, hogy akkor, amikor a fizikai, biológiai teste már felmondja a szolgálatot, akkor az embernek a szellemi lénye, a gondolatvilága, az egyénisége, stb. Tovább éljen a digitális világban. És ezen kívül még vannak más próbálkozások is. De a Biblia világossá teszi azt, hogy ha Krisztus nem szabadít meg, akkor nincs más, aki megszabadítson minket. Drága testvérek, ti akármit, vagy mi akármit gondoljunk Krisztusról, az ő dolgairól, az igazságról, a Bibliáról, az életről, ha bármit gondolhatunk róla. Egy dologban legyünk biztosak, hogy a sírgödölből nem fog visszahozni más, csak Krisztus. Vagy visszahoz ő minket, vagy nem hoz vissza senki. Így kell hozzáállni ezekhez a dolgokhoz. Na most lássuk egy kicsit, hogy miért van szükségünk nekünk evangéliumra. Miért van szükségünk az Isten hatalmára, hogy megszabadítson minket a bűnnek az átkától. Van egy nehézség, amivel szembe kell nézzen minden ember. Valahogy a mi agyunk önző. Mi szokott lenni a reakciónk, a természetes reakciónk akkor, amikor valaki azt mondja nekünk, hogy te hazudtál? Ami önmagától jön, mit szoktunk mondani a legtöbbször? Mi a természetes reakció? Hogy nem hazudtam. Csaltál. Nem csaltam. Odafutott a szemed, ahol nem kellene, nem futott oda. Miért tagadjuk? Mert az önző szívnek ez az alaptörvénye. Mi természetünknél fogva szeretjük önmagunkat bűnös módon. És minden gondolatunkat, minden érzelmünket, minden cselekedetünket ennek a személynek, hogy Pálffy Miklós, én saját magamról mondom, de mindenki behelyettesítheti a nevét az én nevem helyébe, hogy ennek a személynek kell alárendelnünk mindent. Hogy ezt a személyt védjük. Hogy ezen a személyen ne érjen sérelem. Mindannyian benne vagyunk ebbe a problémába. Ezért, amikor arról van szó, hogy én egy bűnös ember vagyok, akkor általában a legjobb esetben is azt sugja az öntudatunk, hogy hát én nem vagyok azért éppen annyira bűnös, mint a másik, vagy mit gondolsz, hogy én vagyok a legrosszabb ember a világon? Hallottatok ilyen válaszokat? Ezek mindig az önző szívből, az Isten ellen lázadó szívből, az önszerető szívből származnak. Tehát nagyon komplikáltá tesszük a megváltás munkáját számunkra, ami az Istent illeti. Na most a Biblia, azért hoztam ide ezt a hosszú-hosszú felsorolást, különben több ilyen van a Bibliában, bűnlisták vannak a Bibliában, amikor a Biblia jellemzi az embereket. Na most, amikor a keresztény ember olvassa ezeket a bűnlistákat, arra gondol, hogy talán kik voltak ezek az emberek? Hát ezek biztos valami
aljas, lezüllött pogányok lehettek. Érdekes mondom, ha figyelmesen olvassuk a Római levél 3. fejezetét, akkor ott Pál azt mondja, hogy ide sorolhatók valóban a pogányok is. Olvassátok el a Római levél első fejezetét, és meglátjátok, hogy az LGBT jelenség az nem új, hanem akkor már javában folyt. De ide hozza az úgynevezett keresztényeket is. Mind ilyenek vagyunk. Amint megvan írva, hogy nincsen csak egy igaz is. Nincs, aki megértse. Nincs, aki keresse az Istent. Talán ez lenne a bűn? Pál ezt is bűnnek mondja. Aki nem keresse az Istent, bűnben él. Ezt nem én mondom, ezt Pál mondja. Amikor azt mondja, hogy nincsen igaz ember, akkor azt jelenti, hogy azért nincsen igaz ember, mert nem keresik az Istent. Mindnyájan elhajlottak egyetemben, haszontalanakká lettek. Nincs, aki jót cselekedjék, nincs csak egy is. Jön ez a borzalmas felsorolás, hogy nyitott sír az ő torkuk, nyelvökkel álnokságot szólnak, áspiskígyó mérke van ajkaik alatt, szájok telve átkozodással és keserűséggel, lábaik gyorsak a vérontásra, útjaikon romlás és nyomorúság van, és a békességnek útját nem ismerik. Nincs isteni félelem az ő szemük előtt. Mikor beszélsz az üdvösségről, vagy beszélsz az evangéliumról egy-egy embernek, velem ez többször előfordult, hogy magánbeszélgetések folyamán is előjöttek ilyen gondolatok. Az egyik temetés után, amikor egy hívő édesanyát temettünk el, oda jönnek a hozzátartozók, közöttük a fiú is, aki már volt olyan 40 éves körül, és hát igazából, nem is tudom, hogy miért beszélt így hozzám, de lehet, hogy lelkiismeret furdalása volt, és megpróbálta megnyugtatni a saját lelkiismeretét, és oda jön hozzá azt mondja, hogy lelkész úr így úgy, lelkész úr, hát tudja, én rendes ember vagyok, lelkész úr, én tudja, nem loptam meg senkit, lelkész úr, én nem öltem meg senkit, még a légynek se ártottam ebben az életben, lelkész úr, így úgy. Mit mesterkedünk? Milyen fajta hozzáállás ez az Isten előtt? Hát mi nem vagyunk bűnözők, mi bűnös emberek? Hát igen, még van egy pár kis jellemhiba, de igazából, na most aki így lekicsinyíti a bűnét, aki megpróbálja a saját maga gonoszságát, ugye, eltakarni, kendőzni, annak az Isten evangéliuma nem fog mondani semmit. Az egyik nagy probléma a kereszténységben, mert a keresztények nem küzdenének ezzel a problémával, hogy a modern világban például, ugye, hát most már minél nyugatabbra megyünk, annál inkább szabályozva van a társadalom működése. Hogyha elmegyünk például, mit tudom én, akár Magyarországra, meg fogjuk látni, hogy sokkal kevesebb az ilyen őrült száguldó az országutakon, mint nálunk. Mész Magyarországon, betartják a 80, 70, 80, 90, amennyit, betartják, még ideges is vagy, hogy nem vagy megszokva, hogy pont ilyen precízen mindent be kellene tartani. Minél nyugatabbra megyünk, az emberek viselkedését annál inkább szabályozták, és az emberek alá is vetik magukat többnyire ezeknek a szabályoknak. És mivel ugye valaki jól öltözött, illatos is ráadásul, és ha szépen is fogalmaz, és illedelmes, és előre köszön, hát azt mondjuk, hogy ez egy csodálatos ember. De a Biblia nem azt mondja róla, hogy csodálatos ember, hanem ez egy fertelmes bűnös. Ez egy önző ember, egy elvakult. Mindent magának akar. Az idejét, a pénzét, a kényelmét, mindent magának. Igaz, szépen fel van öltözve, szépen viselkedik. Tehát a modern társadalom létrehozott egy olyan kis búrát, amiben beborította a társadalmat, amit civilizációnak hívunk, jól neveltségnek hívunk, hogy azt gondoljuk, hogy az emberek milyen jók. Nem igaz. Az emberek önzőek, az emberek rosszindulatúak, a szívük féltékeny, gyanakvóak, és mindent fel lehetne sorolni. Paráznák. Na most, miért van így elvakulva a kereszténység? Miért nem látja a kereszténység, hogy milyen mélyre süllyedt a bűnben? Miért? Nagyon egyszerű a válasz.
Mert az Isten törvényét félretették. Aki az Isten törvényét félreteszi, aki az Isten törvényét megcáfolja, aki azt mondja, hogy most már kegyelem alatt vagyunk, és nem vagyunk törvény alatt, csak azért, mert ugye Krisztus érettünk meghalt, és azért a 10 parancsolatot félreteszik az útból, halálra vannak ítélve. Mert azt mondja a Biblia, Róma 7:7-ben, mit mondunk tehát? A törvény bűné, távol legyen, sőt, inkább a bűnt nem ismertem. Ha nincs törvény, nincs bűn. És ha nincs bűn, nincs evangélium. Ha nincs evangélium, akkor Krisztus hiába halt meg. Akkor én rendben vagyok. Akkor én nem kell bűnbánatot tartsak, nem kell szégyenkeznem. Akkor élem tovább az életemet, minden jó, mindenki megy a mennybe, minden jó, hallgassátok meg a temetéseken, mindenki megy a mennybe. Hát annak persze, hogy mindenki megy a mennybe, aki nem ismeri az Isten törvényét. De azt mondja, sőt inkább a bűnt nem ismertem, hanem csak a törvény által, mert a kívánságról nem tudtam volna, ha a törvény nem mondaná, ne kívánt. És melyikünk az, amelyik nem kíván? Azaz nem kívánja azt, amit nem kellene kívánni. Ne kívánt a te fele barátod házát, ne kívánt a te fele barátod feleségét, ne kívánt a te fele barátod szolgáját, szolgálóját, marháját, és így tovább. És a modern világ összes vívmányát ide lehet hozni, hogy mi az, amit ne kívánj. És ha nem kívánod, tudod, nem leszel irigy. Azért vagyunk irigyek, mert kívánjuk. És lábbal tapossuk az Isten törvényét. És pontosan ezért nagyon sok keresztény attól fél, hogy ne talán a szombat parancsát is meg kellene tartani, hogyha érvényes lenne a 10 parancsolat, és a szombat parancsával együtt az egész törvényt bedobják a szemetes kosárba. Nincs törvény, nincs bűn. Nincs bűn, nincs szükség Krisztusra és evangéliumra. Igen ám, de ha beletekintünk a törvénybe, ha szemléljük azt, hogy mit is mond, mi a mérce, akkor bizony ez bezárja a szánkat. Mert itt mindannyian, itt ma este, ezeken a székeken, Sanyis, aki beszél, itt mindannyian tisztáltalan ajkak vagyunk. Lehet, hogy most ez nektek úgy hangzik, hogy most nem kell túlzásba vinni ezt. Igen, az ördög arra tanít, hogy nem kell túlzásba vinni azt. Olyan Pál túlzásba vitte, amikor az 1. Timóteusi levél első fejezetben azt mondja, hogy első vagyok a bűnösök között. Mi úgy félünk attól, hogy nehogy valaki bűnt bizonyítson ránk, mint a tűztől. Pedig pont, hogyha felismernénk azt, hogy bűnös vagyok. Ha felismerném azt, hogy önző vagyok. Ha felismerném azt, hogy sötétség van a szívemben. Ha felismerném azt, hogy tisztáltalan vagyok, akkor mit fog csinálni a törvény? Ez egy másik kincs. Ma este evangéliumban rejtett kincsek. Azt mondja, a törvény tehát az Isten ígéretei ellen van-e? Nem, testvérek. Isten nem adott volna olyan törvényt, ami minket tönkre tenne. Hanem akkor miért adta Isten a törvényt? Azt mondja, távol legyen. Eként a törvény Krisztusra vezérlő mesterünké lett, hogy hitből igazuljunk meg. Tehát a törvény megmutatja, hogy milyen fajta ember vagyok én. És amikor rájöttem arra, hogy milyen fajta ember vagyok én, a törvény azt mondja, hogy halott vagy, fiam. Igen, de van valaki, aki téged szeret. Van valaki, aki veled foglalkozik. És ezért a bűnösnek a figyelmét, hát előbb a bűnöst rávezeti arra a szituációra, hogy rájöjjön, rádöbbenjen arra, hogy ő egy lehetetlen helyzetben van. Nem fog abból szabadulni. Nincs, aki kiszabadítsa őt. Gondolom, hogy értünk már eleget ahhoz, hogy rájöjjünk, hogy milyen kudarc emberi eszközökkel a bűn ellen harcolni. Ez kudarc. És ezért kell a törvénynek Krisztushoz vezérelnie minket. Na most a törvénynek van egy mélyebb vonatkozása is. A törvény az nem csak 10 parancsolat, mert azt mondja Pál apostol, hogy senkinek semmivel ne tartozzatok, hanem csak azzal, hogy egymást szeressétek. És szokták mondani egyes keresztények, nekem nincsen semmi bajom vele. Pont ez a nagy baj. Pont ettől vagy olyan, mint egy démon, mert neked nincsen semmi bajod vele. Mert az Isten nem erre tanított minket, hogy mi úgy viselkedjünk embertársainkkal, mint egy székkel. Nekem a székkel sincs semmi bajom, sem a szószékkel sincs semmi bajom, sem a kavicsokkal az útszélén nincsen semmi bajom. Pont ez a nagy baj,
hogy nem szeretjük embertársainkat, hogy nem szolgáljuk ki embertársainkat. Ezért vagyunk milyen sötét szörnyetegek, mert csupán csak önmagunkért élünk. És mindenkit és mindent szeretnénk alárendelni a saját személyünknek. Mert aki szereti fele barátját, a törvényt, betöltötte, mert ez ne paráználkodjál, ne ölj, ne oroz, hamis tanúbizonyságot ne szólj, ne kívánjad, és ha valamely más parancsolat van, ebben az ígében foglaltatik egybe, szeresd fele barátodat, mint magadat. Aki a szeretet nem illeti gonoszra a fele barátot, annak okáért a törvénynek betöltése a szeretet. És hogyha valaki egy kicsit talán még úgy érzi, hogy nem éget le, akkor engedjétek meg, hogy a szeretetről olvassak egy-két gondolatot. Azt mondja, a szeretet hosszú tűrő, kegyes. Ha nem vagyok kegyes, akkor mi vagyok? Egy szörnyeteg, egy bűnös. Halálra méltó. Azt mondja, a szeretet nem irigykedik. Felismeritek? Azt mondja tovább, a szeretet nem kérkedik, nem fuvalkodik fel, nem cselekszik étlenül, azt mondja, nem keresi a maga hasznát. Akkor kinek a hasznát keresi? Hát a másiknak a hasznát. Ti ismertek ilyen embert? Én nem. Természetünknél fogva, ahhoz, hogy csupán megközelítsük ezt a mércét, erőfeszítésekre van szükség, a hitnek nemes harcára van szükség. Mi természetünknél fogva ennek pont az ellentéte vagyunk. Nem gerjed haragra. Nem gerjedünk haragra. Minden nap haragra gerjedünk. Kétfajta haragra gerjedő van. Aki, mikor haragra gerjed, ha az összes létező és nem létező szentet lehozza a földre és a másiknak a fejére, és a másik haragra gerjedő pedig úgy bezárja a száját, hogy képes heteken keresztül dacolva hallgatni. De haragszik. Nem is gondol. Hát ő csendes ember, ő nem mond soha senkinek, a légynek se árt. Nem, haragszik. Bűnös, vétkes, egy fekete szörnyeteg. Nem gerjed haragra, nem rója fel a gonoszt. Vagyis még évek múlva is megmondja neked, hogy te április 12-én nem tudom hol, nem tudom mit csináltál, úgy észben tartotta a rosszat, amit csináltál. Nem rója fel a gonoszt, hanem eltakarja a gonoszt, nem is akarom tovább olvasni. Na most, az evangélium az pedig a bűn átkából, a halálra ítéletből, a második haláltól való szabadítás. Azt mondja a Szentírás, és ez az evangélium, ez a tény. Nem abban van a szeretet, hogy mi szerettük az Istent, hanem hogy előbb ő szeretett minket, és elküldte az ő fiát engesztelő áldozat, ami bűneinkért milyen időben van írva, múlt idő, jelen idő vagy jövő idő. Milyen időben van írva? Ez múlt idő. Megtörtént, testvérek, hogy a második halálért, ami bűneinknek a büntetésért való fizetség ki lett fizetve. Ez egy tény. Hány emberért halt meg Jézus Krisztus a keresztfán? Mert úgy szerette Isten a világot, hogyha valaki hiszen, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogyha valaki hiszen ő benne el ne vessze, hanem örök élete legyen. Tehát Jézus Krisztus áldozata megtörtént. Ez egy tény. Isten az ő szeretetének, atyai szeretetének és gondoskodásának megcáfolhatatlan bizonyítékát adta az emberiségnek. És ez az evangélium, hogy Krisztus meghalt a világ bűneiért. Ha valaki nem fog üdvözülni, miért nem fog üdvözülni? Azért, mert nem volt váltság a bűneiért, vagy azért, mert visszautasította azt. Nem az a probléma, hogy az emberek bűnösök, ez baj, hogy bűnösök vagyunk. De nem ez a legnagyobb baj, hogy bűnösök vagyunk. Hanem az a baj, hogy nem ismerjük fel bűneinket, és nem keresünk Krisztusban megoldást. Ha valaki elkárhozik, és elveszti az örök életet, nem azért lesz, mert nem vásárolták őt meg, nem azért lesz, mert Isten nem áldotta már meg itt a földi életben, mert a Szentírás azt mondja, hogy ennek a krisztusi áldozatnak köszönhető, az is az Isten szeretetűnek tulajdonítható, hogy Isten hoz esőt és napsütést úgy az igazakra, mint a gonoszokra. Az a tény, hogy mi ma ettünk, ez is annak köszönhető, hogy Krisztus érettünk meghalt.
és mi ezeket nem is tudjuk. Mi azt gondoljuk, hogy azért ettünk ma, mert dolgoztunk érte, és becsületesen megkerestük a kenyerünket. Nem igaz. Ez csak részben igaz, ez csak részigazság, hanem az teljes igazság az, hogy azért ettünk ma, és azért van fedél a fejünk felett, és azért dobog a szívünk, és azért élünk még, mert valaki az ő életét adta, hogy az ő életét éljük, nem a miénket. És azt mondja Pál apostol, hogy aki bűnt nem ismert, aki ártatlan volt, bűnné tette érettünk, hogy mi Isten igazsága legyünk ő benne. Testvérek, ha ez nem így lenne, akkor én nagyon boldogtalan ember lennék. Ha nem tudnám azt, hogy az én disznóságaimat, az én vétkeimet Jézus Krisztus felvitte a keresztfára, és odaszegezte őket, akkor én reménytelen keresztény lennék. Akkor folyton avval foglalkoznék, hogy tudnám elnyerni az Isten jó indulatát. Mit tudnék tenni azért, hogy az Isten szeressen engem valahogy, ha a jó Isten közelébe tudnék férkőzni, ha valahogy elfogadna engem. Nyomorult az a keresztény, aki nem ismeri az evangéliumot. És ez az evangélium, hogy a ti bűneitek, a ti sötét szörnyeteg szívetekből, és az én sötét és szörnyeteg szívemből áradó gondolatok, már a gondolatok bűnösek, az érzelmek bűnösek, a cselekedeteink bűnösek, azokat mind Krisztus felvitte a keresztfára. És a Biblia azt mondja, hogy aki ezt elhiszi, az egy boldog ember. Boldogok, akiknek megbocsáttattak az ő hamisságaik, és akiknek elfedeztettek az ő bűneik, boldog ember az, akinek az Úr bűnt nem tulajdonít. Drága testvéreim, ez az evangélium. Vagy az evangéliumnak az első kinyilatkoztatása, az evangéliumnak az Isten hatalmának az első kibontakozása, hogy az Isten képes magára vállalni azt, ami nem az övé, a bűnt. És képes nekünk odaadni, ami nem a miénk, az ő életét. Ez a földi élet már Krisztus élete. Mi sokszor úgy gondoljuk, hogy csak majd az örök élet lesz a Krisztus élete, hogy Krisztus csak az örök életet vásárolta meg számunkra. Nem igaz. Pál apostol azt mondja, Krisztusra együtt megfeszítettem, és élek többé nem én. Mert Pál egyike azoknak a keveseknek, akik rádöbbennek arra, hogy nekem már nem kellett volna élnem. Ha ősszüleink meghaltak volna az Éden kertjében, amikor vétkeztek, hányan születtünk volna meg? Senki nem született volna meg. Ádámban az egész nem emberi faj elhalt volna. De megszülettünk. És mi is gyermekeket szültünk. Ez azért van, mert Krisztus életét nekünk ajándékozta. És boldog az az ember, akinek megbocsátottak az ő hamisságai, akiknek elfedeztettek az ő bűneik. Boldog ember az, akinek az Úr bűnt nem tulajdonít. Vagyis Isten úgy tekint ránk, minthogyha soha nem vétkeztünk volna. Nem boldogság ez? Nem szabadít fel minket a teher alól, a lelkiismeret furdalás alól ez a tudat, hogy Isten úgy tekint ránk, mintha soha nem vétkeztünk volna, az ő szemében olyanok vagyunk, mint a saját fia. Azt mondja Pál apostol tovább Róma 5:1-ben, megigazulván azért hitáltal, békességünk van Istennel, amilyen Jézus Krisztus által. Ha valaki ezt nem tapasztalta meg, ha valaki nem élte át a megigazulás áldását, az evangéliumnak az első kibontakozását, akkor az egy nagyon boldogtalan ember. Az nem ismeri Istent, nem ismeri az evangéliumot, és még mindig a bűnjeiben botorkál. Na most, drága testvérek, feltevődik az a kérdés, hogy vajon ez így igazságos? Korrekt dolog ez az Isten részéről, hogy igaznak nyilvánítsa, mert azt mondja, hogy megigazultunk, ugye hit által. Becsületes dolog ez, hogy az Isten igaznak nyilvánítsa azt, aki nem igaz. Helyes dolog. Tisztességes az Isten, amikor azt mondja, ugye, ezekről az emberekről, akik elfogadták hitáltal az ő áldozatát, hogy ezek az emberek tökéletesek? Mondja ezt az Isten rólunk, vagy nem?
Testvérek, én mondtam nektek, ezt nem én mondtam, Pál apostol mondja, ez bolondság. Az evangélium bolondságnak tűnik. Az Isten jó indulata és jósága és üdvözítő kegyelme olyan, minthogyha hihetetlen lenne. Elhisszük-e ma, hogy Isten úgy tekint ránk, mintha tökéletesek lennénk, minthogyha a saját fiára tekintene? Ha valaki ezt elhiszi, olyan boldog lesz tőle, hogy kiugrik a bőréből. Nem tudom, hogy milyen emberi szavakat használjak arra, hogy mit jelent a hit által való megigazulás. Isten igaznak tekinti azt, aki nem igaz. Korrekt dolog ez az Isten részéről, igen testvérek, korrekt dolog és becsületes dolog, mert ő felvállalta magára az emberiség bűnét, és kifizette a bűnért való büntetést, ezért nyugodtan hihetjük ezt az igazságot. Nem túlzás. Az igaz, hogy ember agyába ilyesmi nem született volna meg. Mert azt mondja Pál apostol, hogy még az igazért is alig halna meg valaki, de a gonoszért semmiképpen. Nézzetek végig a hollywoodi filmeket, hogy a Hollywood filmekben is mindig van valaki, aki gonosz abban a filmben, és amikor a film befejeződik, akkor azt a gonoszt azt félreállítják az útból, vagy megölik, vagy letartóztatják, és mit érez ilyenkor a néző? Jó érzés, felszabadul, hogy most már a gonoszt megbüntették. Csak a probléma az, hogy mi mind gonoszok vagyunk. És az Isten irántunk való szerelmét abban mutatta meg, hogy amikor mi még bűnösök voltunk, Krisztus érettünk, meghalt. Hány emberért halt meg? Csak azoknak a bűnét vitte a keresztre, akikről tudta, hogy megtérnek, vagy minden embernek a bűnét, akik soha nem térnek meg, azokat is? Mindent. Akkor mennyire hálátlan az az ember, aki nem lép Jézus Krisztus nyomdokába. Akinek a szíve nem törik össze azért az áldozatért, amit ő nem érdemelt meg. Drága testvéreim, ez az evangéliumnak az első kincse, csak az első, ez nem minden. De ez az alap. Innen indulunk ki. Itt kezdődik az új élet Krisztussal. Amikor Krisztusról tudjuk, hogy ő ránk nem haragszik. Azt mondja Pál apostol a 2. Korintusi levél 5. fejezetének a 19. versében, mint hogy az Isten volt az, aki Krisztusban megbékéltette magával a világot, nem tulajdonítván nékik az ő bűneiket, hanem kinek tulajdonította azokat a bűnöket? Krisztusnak a Getsemánéban és a kereszten. Mert az Atya elfordította orcáját fiától. Úgy, hogy Jézus Krisztus teljesen magára hagyva, elhagyatottan lépett a második halál keserves sötétségébe. Tehát nem tulajdonítván nékik az ő bűneiket, és reánk bízta a békéltetésnek igéjét. Ezért, mondja Pál, Krisztusért járván tehát követségben, mintha Isten kérne mi általunk, Krisztusért kérünk, béküljetek meg az Istennel. Vagyis térjetek meg. Gyűlöljétek meg a bűnjeiteket, gyűlöljétek meg a szennyes életeteket, gyűlöljétek meg mindazt, ami válaszfalat emelt közétek és Isten közé. Mert Isten meg akar szabadítani, meg akar bocsájtani, fiává akar fogadni. És pontosan ez történt húsvétkor. Húsvét volt a bibliai vallásos év első ünnepe. Amikor áldozati bárányt áldoztak, ahogy mondja Péter apostol, tudván, hogy nem veszendő holmin, ezüstön vagy aranyon váltattatok meg a ti atyáitoktól örökölt hiábaló életetekből, hanem drága véren, mint hibátlan és szeplőtlen bárányért. Húsvét volt az első ünnep, amit Isten megparancsolt, és ez azt jelenti, hogy amióta van Golgota, azóta van mennyország. Amióta van bárányáldozat a Golgotai kereszten, azóta van örök élet. Amióta van bűnhordozás, hogy Krisztus bűnné vált érettünk, azóta zárul be a második halál lehetősége azok számára, akik hisznek. Tehát a húsvéttal kezdődik a megváltási terv. A hit által való megigazulással kezdődik a keresztény életében az új élet. Kérdés az, hogyha akarunk-e megtérni. A kérdés az, hogyha elhisszük-e mindezeket. A kérdés az, hogyha hajlandóak vagyunk-e Krisztus felé fordulni, és tőle elfogadni hitáltal azt, amit ő olyan sok szeretettel felkínált. És hogyha ezt tesszük, akkor talán jön a következő kérdés, és ezzel zárjuk is. Nem veszélyes ez az üzenet? Nem veszélyes úgy gondolkodni a kereszténynek, hogy az Isten minden bűnt megbocsájt? Vajon nem veszélyes ez?
Vajon, hogyha mi így gondolkodunk, hogy hát úgyis a Jóisten olyan jóságos velünk, hogy bármit cselekednénk, nem baj, ő tudja, ő majd megbocsájt, ő majd úgyis elfogad, hát a bűneimet mindegyiket felvitte Krisztus a keresztre, úgyhogy vétkezzünk csak bátran és nyugodtan. Nem veszélyes ez? Testvérek, valóság az, hogy ez veszélyes. Veszélyes ez a gondolat. De mondjatok ti jobbat. Van ennél jobb? Én nem találtam. Veszélyes ez a gondolat, nem csak, hogy veszélyes, hanem ez meg is történik. Mert a legtöbb ember eltékozolja azt a drága kegyelmi időt, amit a mennyei Atya adott neki. Egy embernek volt 2 fia, mondja a példázat Lukács evangélium 15. fejezetében, és a kisebbik előállt és kérte, hogy az atya ossza szét közöttük a vagyont. És mit mond a Szentírás, hogy 3 felé osztotta a vagyont. Az egyiket a tékozló fiúnak, a vagyonnak másik részét pedig a nagyobbik fiúnak, és a vagyonnak a harmadik részét megtartotta magának. Így van a példázatban? Hogyha valójában az atya szétosztotta közöttük a vagyont, és ha valójában az a vagyon a példázatban a Krisztus életét szimbolizál, akkor mi maradt neki? Mi maradt az atyának? Semmi! Amikor az atyának meg kellett válni a fiától, ő valójában megvált tőle. Az nem csak egy színjáték volt. Amikor Krisztus felkiált a kereszten, hogy én Istenem, miért hagytál el engemet? Ő úgy ment a második halálba, hogyha soha nem fog feltámadni, akkor is bemegy abba a második halálba, csak azért, hogy az életet biztosítsa az ő gyermekei számára. És aztán a tékozló fiú pénzét tette a vagyonát, és mi az, amit eltékozolt? Minden. De hogyha lefordítjuk a szimbólumot a valóságra, akkor amikor én az időmet vesztegetem, kinek az idejét vesztegetem? Ti nem vagytok a tiéitek, mondja Pál apostol, hanem meglettetek vásárolva, egy áron vétettünk meg. Amikor az időnket vesztegetjük a telenovellák előtt, akkor az Isten idejét vesztegetjük. Amikor a pénzünket szórjuk és költjük fényűző módon, akkor az Isten pénzét költjük. Amikor az egészségünket tesszük tönkre és eltékozoljuk, akkor az Isten egészségét tesszük tönkre és eltékozoljuk, mert nem a miénk az, ami a miénk, hanem az Istentől kaptuk. És valóban az a keresztény, aki megkísérel visszaélni az Isten kegyelmével, valójában veszélyes körülmények közé kerülhet, hogy eltékozolja az életét, mert úgyis az isteni kegyelem megbocsájt, ez a veszély tényleg fennáll. Csak hogy pontosan az a megbocsájtó szeretet, az a megbocsájtó kegyelem, amely képes elnyelni a kárt, az, ami visszahívja a tékozló fiút az atyai szívhez. Pont ez az evangélium, ami felbukkan a szívében, mert azt mondja a Szentírás Lukás 15-17-ben, mikor aztán magába szállt, mondta, az én atyámnak mi sok bérese bővölködik kenyérben, én pedig éhen halok meg. Drága testvéreim, szívemből kívánom, hogy a Jóisten hozza el a mi életünkbe is ezeket az alkalmakat, amikor felébred bennünk a tudat, amikor magunkba szállunk, amikor rádöbbenünk arra, hogy milyen fajta emberek vagyunk mi. És amikor erre rádöbbenünk, akkor fordítsuk orcánkat az Isten felé, mert a mennyei Atya várja, hogy térjünk haza az atyai házhoz. Várja azt, hogy bánjuk meg bűneinket, hogy fordítsunk hátat világi életmódunknak, hogy ne tapossuk többé lábunkkal az Isten törvényét, és hogy találjuk meg a megbocsájtást, a megtérést, az újjászületést, az üdvösséget az ő kegyelmében. Szívemből kívánom minden kedves nézőnek és jelenlévőnek. Amen.